Szevasztok! Itt vagyok újra én, Szuhi. Volt egy hosszú hétvége, ami szó szerint hosszú volt. Ugye egy péntek, szombat és vasárnapi dolog, ugye. Hát a múlt héten csütörtökig ugye dolgozatokat írtam, utána most jött egy mondhatni lazítás, de annyira nem volt az. Tehát ugye mentünk kirándulni. Nem tudom mi történt, most kiírt valamit a kameránál, tehát egy tök jó kis kirándulás volt, igazándiból új helybe mentünk. Az odaúton bementünk valami Rákóczi várba, Sárospatakon. És ugye ott bementünk a várba, meg minden, szétnéztünk, és jóság volt, és most fogtok onnan kapni képeket. Tehát utána megmentünk, ott volt valami kollégium, meg egy ilyen park, és oda bementünk, sétáltunk, szétnéztünk, minden. Úgyhogy ja, kifejezetten jó volt, onnan is kaptuk most képeket. Ha itt el tudom helyezni, akkor itt lesz, most így már el is ment, ha nem, akkor itt közben. Ja. És hát igen, egyébként a képek az sok állókép van, tehát hogy így álló. Mert hát, ja, hát van, amit úgy fényképeztem, mert telefonnal voltam, meg valamit nem is én fényképeztem. Na, és hát utána elmentünk a tengerszemhez, oda felmásztunk fel, és utána meg lementünk a víz partjához, és ott voltunk, és fényképezkedtünk, meg minden, tök jó volt az is. Elmentünk úgy a buszhoz, csak aztán közben eltévedtünk, vagy hát rossz úton jöttünk, ilyen szőlősbe mentünk aztán, és leégtem úgy bőrügyileg, és hát nem volt kellemes, utána elég szépen látszódtak a vonalak. Úgyhogy ja, utána meg elmentünk börtönmúzeumba, azt nem tudom hol volt, talán Újhelybe, nem tudom, tehát voltunk valami börtönmúzeumban, és az is tök jó volt. Utána még mentünk a szállásra, ahol el voltunk este. Na viszont utána másnap reggel, ugye én este aludtam 3, talán 4 órát, bár az talán sok. És hát ugye
utána másnap elmentünk oda a Bob helyre, ahol van ilyen Bob, meg kalandpark, meg minden. Előtte ugye közben megvettem ezt a jó kis hangszórót a Tetyóba, mert voltam ott. Haha! Ja, valami Hawks, vagy Hawks. Egyébként nagyon állat ez a hangszóró. Tehát ugye utána reggel elmentünk oda abba a kalandparkba, vagy tudjátok szerintem abba az élményhelyre, élményparkba. Viszont én 11 körül eljöttem onnan, jöttem haza, mert hogy esküvőre kellett menni, ugye, amit eddig nem mondtam bizonyos okokból, meg volt, hogy miért nem mondtam, hogy én ott leszek. Ugye, tehát reggel 11-kor szombaton én eljöttem, és itt utána készültünk az esküvőre, tehát leültem tévézni, meg előtte megfülöttem nyilván meg, hát ilyen hasonló dolgokat. Aztán elmentünk az esküvőre, ott is csináltam ilyen jó kis menőképeket, ugye, és hát meg volt az esküvő, ilyen, tehát hogy az összeadás, tehát értitek, hogy így összeházasodtak, igaz, már egy évvel ezelőtt, csak ez az ilyen másfajta, ez ilyen nagy házasság volt, ugye, amikor megzavartak már megint, tehát ugye már egy évvel előtt összeesküvőztek, vagy hát összeházasodtak, csak most ugye hát volt ilyen templomi esküvő, mert addig csak ilyen önkormányzati esküvő, vagy hogy hívják, és hát utána meg volt egy ilyen díszesküvő, olyan dísz önkormányzati esküvő, viszont nem ott, hanem ott az étteremnél, vagy mi az, és egyébként nem mondtam, hogy ki esküvőzött, hát igen, ezt miért is mondanám. Az unokatesóm, és hát szerintem ezt azért elmondhatom. Ez a felvétel már nagyon nehézkesen készül el, már megint megzavartak, hát wow. Na tehát, ha jól emlékszem, ott tartottam, hogy ugye a mennyasszony kiléte szerintem nem annyira titok, tehát hogy ő japán, és azért elég menő volt így az esküvő, nyilván ott voltak japánok, ugye a szülei, testvére, nagyszülei, úgyhogy azért az elég menő volt, és hát ha most tőlük azért meg fogom kérdezni, hogy bevághatom ide a képüket, akkor azt majd itt láthatjátok. És ugye volt ott torta, és az a torta az nagyon awesome volt. Arra is csináltam képeket, azt csak így is be lesz vágva, tehát ide valahova elhelyezem. Na és ugye, mivel ott voltak japánok, ezért hát volt ott a testvére, a mennyasszony testvére, és az ilyen tipikus ilyen japános feje volt, tehát tudjátok, az milyen rajzfilmekben is van, kicsikét, hát nyilván élőbb volt, mert tehát mégis egy élő kép, de tényleg olyan feje volt, vagy hogy mondjam, tehát olyan hajviselete, meg minden. Csináltam vele képet, meg a nagy szüleivel, tehát a mennyasszony, meg hát az ő nagyszüleikkel. Értitek? Ha ő talán, azt nem tudom pontosan. Úgyhogy ja, beszéltem velük ugye a férfival, ugye, akit most itt láthatatok, mert őt szerintem bevágom, hát nem, hát csak megengedi, nem tudom. És igen, azért elég jól ugye angolul beszéltünk nyilván, hát mivel japánul nem tudok, ő meg magyarul nem tud, így nyilván angol volt ez a közös. Hát voltak azért nyilván ilyen beszéd nehezítő tényezők, a nagyobb ilyen tényező az volt, hogy nagyon hangosan szólt a zene, és hát elég nehezen hallottuk egymást, meg ő is mondta, hogy ő annyira nem tud jól angolul, de egyébként szerintem elég jól tudott, tehát igen, volt, amikor így gondolkozott egy kicsit, hogy mit mondjon, de egyébként elég jól fejezte ki magát, úgymond. És igen, ott beszélgettünk tök sok dologról, és kérdezte, hogy akarok-e menni Japánba, és hát mondtam, hogy hát egyszerre azért el akarok menni, mert mégis azért egy jó hely lehet. És mondta valami Akihabara, így kell leírni. Akihabara. Egy ilyen kis hely, és úgy mondta, hogy ott ilyen hát cosplayesek vannak, ahogy kivettem a beszédből.
ez egy ilyen Tokióban egy rész, és ugye ilyen nagy hely, ugye ilyen, tudjátok, mint ami szokott lenni a filmekben, hogy ugye a házakon ilyen nagy kivetítők, meg mindenféle plakát, és ott vannak ilyen cosplayesek, és hát igen, az egy ilyen elég menő hely lehet, szerintem az. Úgyhogy ja, vele beszéltem, és aztán eltelt az idő, utána volt ilyen táncika. Közben egyébként néztem a meccset is, ugye a Barcelona-Juventus, ugye, az volt 3-1 Barszának. És ott voltunk kettőig talán, mert utána már eljöttünk, mert hát én azért eléggé fáradt voltam előtte is, tehát ugye 3 óra alvás nekem nem elég, nekem kell az a 7-8, mert amúgy nem jó, nem lesz jó nekem. És aztán hazajöttünk, volt 4 óra, mire úgy elaludtam, tehát így meg lefeküdtem, aludtam, minden meg volt, és aludtam délig, tehát negyed-egyig, délután negyed-egyig. Ami számomra ilyen nagyon meglepő dolog, mert sose aludtam még odáig szerintem, tehát mióta már nem vagyok, és hát nem vagyok olyan kis gyerek, aki ugye délután is alszik minden, azóta szerintem én nem aludtam délután negyed-egyig. Na mindegy, az is most megvolt, és igen, azért eléggé fáradt vagyok. Ezt a videót úgy gondoltam, el kell készítenem, mert hát be kellett számolnom mindjárt az eseményekről, hogy mik történtek. Úgyhogy igen, tehát ez egy ilyen péntek, szombat, vasárnapot átölelő, kemény fentlét volt. És ja, de egyébként jól éreztem magam mind a kiránduláson, mind az esküvőn. Ugye azért elgondolkoztam rajta, hogy mi lett volna, hogyha nem megyek az esküvőre, hanem maradok a kiránduláson, de én úgy gondolom, hogy ez így volt jó. Tehát nyilván ott is szereztem volna élményeket, meg minden, de ez szerintem azért jobb volt. Hogy ilyen japánokkal beszélni, de olyan japánokkal, mert ugye vannak is itt Magyarországon is, de akik úgy tényleg Japánban élnek, és csak így kiutaznak, vagy beutaznak, vagy mi. Na, tehát nem akarom hosszúra húzni a szót, tehát ez történt igazándiból. Ja, jó dolog volt, és most már ugye van vasárnap, ez a videó hétfőre fog nyilvános lenni. És utána most már el lesztek látva videókkal, ha minden jól megy, mert ugye most már jön a nyári szünet, és akkor rengeteg időm lesz, rengeteg szabad időm, ami nem lehet ki sem menni, mert meghalsz, hogyha kimensz, és ezért bent itt ebbe a kis hűvös szobába el leszek, és videózgatok majd. És hogy nektek az jó lesz, hogyha szeretitek a videóimat, mert hogyha nem, akkor nem. Na de tényleg köszi, hogy megtekintettétek, ennyi lett volna. Már nem tudom milyen hosszú lesz ez a videó, össze-vissza van már, úgyhogy abba is hagynám. Ennyit akartam mondani, köszönöm, hogy megtekintettétek. Ha tetszett, tudjátok, mit kell tenni. Szevasztok!